Sziasztok, én Botont Hun vagyok, és ez egy hely lesz. Vele van Tamás, Bence és Isti. Na. Köszönjük. Elindítottam addig a videót. Hallod, Tamás? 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 Jelenleg nem lehet hallani, meg én csak vagyok. Hú. Halló? Ah. Én vagyok a hacker. Én. 25. 0 mindenkinek. Nekem 0. De nem, most már így beszéltem. Akkor mindenkinek legyen 10-10, jó? Nekem jó a 15. Akkor nekem. Jó. 15 nekem. Így jó. Na igen, ahogy láthatjátok, ez a legutolsó nagy hely. Csak Tamás így csinálja. Beszélsz? Ott vagyok. Hello. Play. Let's do this. Jó, van akkor a... Én tudtam tanítani széle. Az úton megyünk. Nem tudom. Nem. Sikerül? Milyen hajói? Milyen hajóra beszéltem? Csónak. Csónak. Ja, azt lehet, hogy is. Hát nem, csak úgy kell. A használjuk azt, hogy páncélozott kocsival megyünk. Ja, tényleg jó. Én vezetek, ti meg nem stiki bomboztok. Oh. Tudjátok miért? Akinek a pénz van. Ha találjátok el botombot, akkor vesztünk pénzt. Hú, de bölcs vagy. Ha nézzetek, én adom az pénzt. Szóval csak lőjetek. Én mindig te vagy megírta a pénzfelelős. Amíg szép. Tök jó a minősége egyébként, most nézem. Reméljük az őröket, vagy most nem? Lőtöm. Túlszokat ne lő... Az hogy? Túlszokat nem lövünk. Buszokat nem lőjük. Addig táncol. Táncolja. Csiki. Gangnam Style. Ne Facebookozza. Istenem. Sikerül! Dől van body armorom. És elsőre kéne, hogy sikerüljön. Láföldre! Ha oda gurulok hozzá, Tamás. Jövök advanced rifle-vel. Figyelj, boton. Ide. Yeah! Jó mehet. Elég, nem tudok mozogni. Lesz ként Örlent. Ja, túlszokod. Hé, anyádat lőjön. Már itt van. Jó. Na, 6 kerek. Addig segítsek nektek a civileknél. Várom én in Mexico. Álljöttenek fölül, lelövöm őket. Figyeljétek, milyen gyors lesz a gyerekek. Hoppa, hoppa, hoppa. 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 Ezt nem tudom megcsinálni. Ezt nem tudom megcsinálni, ez olyan nehéz. Úgy mit kell csinálni? Már készen vagyok. Pakolok. Pakolok-e? Pakolok-e? Ja. Ez mire való? Véget ért.
Robbant. Jön egy Hol lőtt ki? Fogadjuk odaérek, addigra kinyílik, mondtam. Na, így gyorsan pakolok el. Pakolok el. Pakolok el. Úgy kiölt meg egy civilt. Megöltetek egy civilt? Nem voltunk civil. De mondta lesz ide. És hogy hívják a... Hú, ilyet is. Beszél a szám, fiú. Hú, de sok pénz ez. Hú, mire fogom én ezt költeni? Jó, olyan van, mi? Semmire. Ja. Mert így volt nem beszélve, hogy... Ja, utána meg az enyémeimet is megcsináljuk. Megöltetek egy túszt? Hát igen. Jó, a fele megvan. Valaki ír, de nem volt, akkor ki lehet. Fel. Szerintem a Tamás. Hát én biztos, hogy nem lehettem még a pénzpakoló. Na, remek, hívták a kommandósokat. Grat. Gratulál, megjöttünk meg. Aj, de ez hogy sikerült nektek? Nos, Nem, Még nincsen még egy 100. millió, 250 ezer. Jó, van még 100 000. de nyomom az at! 50 000. Megvan. Új, nagyon itt van. Remek, kijöttek a kommandósok is. Nagyon jó. Itt jobb lesz, ha jobban figyelsz magadra. Mert a kommandósokkal így nagyon nehéz lesz. Őt lesz a végén még szóval, hogy ez magad. És rajta nincsen heavy kommandós, szóval vigyázz rá. Én magad már nem. Ja, akkor maradj bent itt botondra, ami itt szólunk. Tudod a dolgod, maradj bent, ami... Zsároltam. Tudom a dolgom. Tudom. 2 kommandós kocsi? Eddig csak egy volt. Megint Tomi nyitja ki. Ahhoz nyitja ki mindig. Majd 15 percnél el kell állítanom a videót, hogy ne legyen túl hosszú. Na, 2 részes lesz. Botond, menj hátra. Megyek. Várnunk kell még. Várjunk. Ne! Mondta, hogy leütek. Nem figyeltek fel. Látod? Ez a napról. De kint fog kezdeni az utcán. Szívesen. Urat. Köszönöm, ma köszönöm, hogy megköszönöm. Jó, még ne gyere botondra, gyere. Dehogy nem. Enyém a helikopter. Már ennyi. Ennyi volt. Szuper néz. Döntetlen, jó? Valaki maradjon velem. Ki marad Hátul botondra? védelek, jó? Gyere, gyere. Fú. Jaj, hogy megint első eset. Megint. De jó is lenne. Durva lenne. Jó lenne. Nem, mit csinálok? Itt táncolok. Vigyázz! Megmentett. Ráesett. Vigyázz! Rendőrbácsi. Hol a rendőrbácsi? Hol a rendőrbácsi? Csak olyan gyengék ezek. Menj már előre! Hol a tolla? Ekkor nem tudok, várja. Segítsél. Nem tollasd oda. Ne toljál meg, jó? Segíts, 2. 1. 2. Már előre. Let's do this. Gyere. Do this. Jó van, megfeküdtük. Állj be oda, hogy védjen a pénzt. Állj be ide. Ide állj be a két kuka könyvet. Ott nem. Kuka. Tudod mit? Inkább gyere el. Kuka. Helikopter. Döntünk is. Helikopter. Basz. Lelövöm a helikopter. Ja, nem kell. Megyek, itt addig mögöttet akkor. Otti! Mi van? Gyere! Helikoptert kilőjem? Mit lőttétek?
fülöttük. Jó, még maradj hátul. Hát itt vagyok Gyere mellett. előre. Jól előttem. Nekem milyen fájtek húztokkal. Látom. Jobb bal oldalt lesz még. Badja a fel? A parancsra felje. Jó, a jobb oldali autót leülöm majd. Én szenvedünk. Jó van. Jövök a mögöttünk lévőre. Igen, mert milyen szart csinálni. Jó, Júj, egyszerűen lőttük ki a rakétát. Ja. A kurva volt. Ja, de fölöttem ment. engem. Én csak az egy kicsivel fölött. De úgy kéne, hogy valaki mögém ül, hogy ha lőnek engemet, akkor addig is, akkor őt lőjék, és akkor nem is, hogy csak... Te várjál, megyek fel Nem Badiárba. akarok külön motorral menni, mert felülök valaki mögé, jó? Én tudom, Badiárba. Az nekem is kell. Lépek szét a dobozokat a Badiárba. Nem tudok futni, ez olyan idegesítő. Talán engem is idegesít. Sívül boton mögé. Fölül magim? Ah, Risti. Gyere Tamás. Tamás. Kövessetek engem. De Tamás, senki nem ül fel mögém, mert így nehéz. Jó van, jövök én. Gyere fel, Páncélozott kocsihoz van. kövessetek Finn. Kövessetek Finn. Elfogad. Tudjátok, merre kell menni, más tudod, hol a kocsi. Megvan. Anyád! Mi van? Megyünk, csak keresett a Tamás. Jó, menjünk. Fedezzük a kocsit. Követ. Gyertek. Lassan. Oda biztos tudunk. Segítek. Én előre ülök. Jó van, akkor mi hátra. Gyerünk. Gyerünk. Adj neked? Jó van, beleélem. Menjünk. Hallom. Hajrá, más. Ne, sticky bombot ne. Bocs. Hajrá, hajrá. Hagyja, rakjuk. Csak lőttétek. Gyorsabban, Mi gyorsabban. lövünk.